Üdvözletem mindenkit az első videóban, ez egy matekos videó lesz, és megmutatom, hogy kell 90 fokos szöget szerkeszteni. Először is, mivel a flipbakribet sem, ezért ebben nincs ez körző, szóval van ilyen része, hogy vonalzó, van kör, tehát tudunk sem, mint hogyha körző lenne. De most nem is ezzel foglalkozunk, ti nyilván körzővel csináljátok, és figyeljétek, amit csinálok, bár először is itt bénán fogom. Tehát most nem fogom ferdén, de ha akarjátok ferdén is lehet felvenni ezt a vonalat, csináljátok egy vonalat, erre pedig egy pontot. És itt most tetszőlegesen nyissátok ki a körzőt, és a pontból, most egy kicsit nagyobbra nyitom én is a körzőmet, most a körömet, és itt a pontból csináljatok egy ilyet. Ha ez megvan, így ahogy ki volt nyitva a körzőtök, ebből csináljátok meg a 60 fokot, rakjátok be, ugyanezzel a körző, tehát lecsukjátok összébb, ugyanezzel a körzővel csináljátok meg a 120 fokot is, most gyors bele is írom, és a 120 nem fogom beírni, de nem is ez a lényeg, majd nem félne el. És ilyenkor ebből a 2 pontból beleszúrjuk ide, és elkezdünk körívezgetni, vagy nem tudom, hogy hívják. Nem pontosan így hívják be, szerintem nem így hívják, de most nem is ez a lényeg. És hogyha ez megvan, már csak az marad hátra, hogy összekössük. Most nem pontos lesz, mert sajnos itt van a kizé, de meg is vagyunk. Nem pontosan ott volt, mert kicsit úgy csináltam, mert mondom, hogy nem lehet körzőt csinálni. De ez a 90 fok. A mai napon még fogok szerintem 1-2 videót csinálni, mert ez a lényeg, hogy fel tudjad, hogy nézzetek szögszerkesztős videó. Na, így kell egy 90 fokos szöget megszerkeszteni. És még egy dolgot kifelejtettem. Ide beleírjuk, hogy 90 fok. Most kicsit bénállítom bele, de nem akarom kinagyítani. De így néz ki egy 90 fokos szögszerkesztése. Egyébként. Tehát köszönöm mindenkinek, aki velem tartott ebbe a rövidke kis videóba. Ma még egyszer találkozunk, bár mondjuk este van. Sziasztok!